Halloweenkor mindig egy verset tanulunk a gyerekekkel, mert a Halloweennak az egyik eszenciális eleme a trick or treat, ugye a csokit vagy csalunk, és mindig elmegyünk egy kis közös túrára begyűjteni ezeket a csokikat, úgyhogy ez az egyik kedvencem, amikor közösen tudjuk az úton ezt kantálni a gyerekekkel. Jó módszer, mert nem csak tanulunk, hanem játszunk is, de közben nyilván benne van az, hogy tanuljanak a gyerekek. Gondolkoztunk azon, amikor picik voltak, hogy majd beszélünk otthon angolul is, de hát igazából is sose értünk rá, hogy ez így nem működött, és így ő óvodáskora óta jár a Helendalonra, a kisöccse pedig bölcsiskora óta. Mókásan, eléggé mókásan, néha kézműveskedünk, hát általában úgy, hogy felmutatnak kártyákat, azon vannak képek, és ki kell mondani, hogy milyen. Önmaguktól nekiállnak az órákat követően tanulni, gyakorolni, ezt én mindenképpen egy pozitív változásnak értékelem. A gyerekek örömmel mennek, én úgy gondolom oda már. Folyamatos nevetést hallok, egy pár órát végig is hallgattam, főleg az elején, most már 3. éve járunk. Én is éneklem vele együtt, igen, meg együtt szoktunk számolni, meg van, hogy angolul mondja a dolgokat, és akkor rákérdezek, hogy akkor erre gondoltál? Angolul? És mondom, igen, erre. Azért szeretek a Helendalomba tanulni, mert nagyon kedvesek ott a tanárok, és nagyon jó angol suli. Abban a korban van, amikor már megunja, hogy mindig anyával van, úgyhogy szerintem ezt, hogy közösségbe visszük, és keretek között tanulja az angolt, vagy a tanáraival és a gyerekekkel a csoportban ott angolul beszél, utána meg megbeszéljük. Igazából én már kipróbáltam magam osztályfőnökként, úgyhogy magyart és mindent is tanítottam, de valahogy azt érzem, hogy ez az én világom. És hogy őszinte legyek, ebbe is látom a legtöbb sikert. Nekem a napi munkám része az, hogy idegen nyelven beszélek, angolul beszélek, de ez egyfajta kihívás. Már nem annyira érződik, de sokáig kihívás. Azt szeretnénk, hogy a gyermekeink ennek előbe menjenek, és már gyerekkortól természetes legyen az idegen nyelv használata. I am Mimi and I am Paul. We have a kangaroo club. It is tree. When kangaroo calls us, we fly to story wheel. Thank you.